Sziasztok! A vallásokkal és egyházakkal foglalkozó videósorozat ezen részében a zoroasztrianizmusról lesz szó, amelyről bár könnyedén megesett, hogy még nem hallottál, mégis a világtörténelem egyik, hanem a legbefolyásosabb vallása. Terveim szerint a videó megnézése után már rendelkezni fogsz egy átfogó képpel a vallásról. Azonban szeretném leszögezni, hogy én magam nem vagyok valláskutató, teológus, illetve nem vagyok kifejezetten szakértője sem az adott vallásnak. Kezdődjön tehát az objektív és informatív videó a zoroasztrianizmusról. A nézéséhez kellemes időtöltést kívánok. Tartsatok velem! A zoroasztrianizmus Irán ősi vallása. Ez az egyik legrégebbi olyan vallás, amely jelenleg is létezik, és vannak hívői, illetve amely megváltoztatta a történelem menetét azáltal, hogy befolyásolta az ábrahámi vallásokat, mint a judaizmust, az iszlámot és a kereszténységet, illetve magát a görög filozófiát is. Azonban mára már csak töredéke, hozzávetőlegesen 100 000 ember hívője az egykor több millió követővel rendelkező vallásnak. De mi is az a zoroasztrianizmus pontosan? Miben hisznek a zoroasztriánusok? Derítsük ki közösen. A zoroasztrianizmus egy dualista és alapvetően monoteista, azaz kétpólusú és egyistenhitű vallás, amely az ókori Iránban született, az időszámításunk előtti 6. és 7. század környékén. Ebben az időben élt a közel-keleti régióban egy Zarathustra nevű próféta, vagy ahogy az ókori görögök hívták, Zoroaszter. Míg a vallást magát zoroasztrianizmusnak hívjuk, addig a hívői, vagyis a zoroasztriánusok általában Mazdajasznának, azaz Mazda imádójának nevezik magukat. Nos, megesett, hogy a Mazda szó hallatán elsőre talán a japán automárkára gondolsz. Ezzel nincs is baj, ugyanis a Mazda automárka pont, hogy innen kapta a nevét. Szóval, ha valaki kíváncsi erre, akkor nem sokára megtudja, hogy pontosan mi is az automárka nevének eredete. De erről egy kicsit később beszélünk. Az iráni ősvallás több dologban is azonosságot mutat az indiai vallásokkal, leginkább a hinduizmussal, ami többek között a rituálék tartását illeti, azonban lényegében eltér. A zoroasztrianizmus az ábrahámi vallások dualista, monoteista szemléletét osztja, de azokat megelőzi, így mindenképpen a világtörténelem egyik legfontosabb életfilozófiájának mondható, az erősen etikai alapokon nyugvó ősvallás. A zoroasztrianizmus több mint 1000 évig volt Irán első számú vallása. Nézzük a vallás kronológiáját és alakulását, vagyis helyezzük el időben a vallás útját. 3 iráni birodalom államvallása is volt. Az első az Achaemenid birodalom, amely Krisztus előtt 550 és 330 között volt hatalmon. Egészen pontosan Xerxes haláláig. Ez az a Xerxes, amelyik részt vett a híres Termofülei csatában a hellén szövetségesek, legfőképpen a spártaiak ellen, amelyet a 300 című film dolgoz fel. A második a Pártusi birodalom, amely Krisztus előtt 247 és 224 között volt hatalmon. Ők voltak azok, akik elkezdték keverni és újítani a vallási hiedelmeket, és átmeneteket képeztek az indiai, illetve az ókori görög, vagyis hellén filozófiákkal. Emellett az imádati helyeket, amelyekről később még szintén beszélünk, 2 fő csoportra osztották: a tűztemplomokra, illetve az egyedi jazatáknak szentelt templomokra. A harmadik pedig a Szászáni birodalom. Ők új imádati formákat vezettek be, és erre az időszakra a vallás szembetűzésbe került, többek között az akkor frissen alapult kereszténységgel, amely elsősorban eszmei szintéren nyugvó háború szintén formálta és tovább alakította a vallást. A kereszténység számukra a római birodalom központosulásával vált különösen nagy ellenséggé. A különböző hódítások és pusztítások hatására elkezdtek megsemmisülni a vallás alapját képező szentiratok, azonban idővel a zoroasztriánusok egyre fontosabbnak kezdték érezni, hogy összeszedjék és valahogy rekonstruálják az elpusztult vallás irataikat, és egységesebbé váljanak. Arról, hogy erre pontosan miért is volt szükség, és miképp pusztultak el a vallás szentiratainak többsége, majd még később beszélünk. Ezt, vagyis a vallás keretének újraszabását a papok, a mágik,
vagyis mágusok végezték. A zoroasztrianista papok nevéből adódó mágia szót akképp következtetjük, hogy az ókori görögök úgy vélték, hogy ezek a papok titkos, mágikus tudással rendelkeznek, mivel képesek voltak megérteni az összetett csillagászatot. Innen származik a magyar mágus szavunk, amely a perzsa mogu vagy mágus szavakra nyúlik vissza. A szót a perzsák után a görögök, majd a latinok is átvették a római birodalom idején, ahol megkapta azt a szóalakot és formát, amelyben jelenleg is használjuk a magyar nyelvben. Az említett zoroasztrianista papokat, vagyis a mágikat nem csak tisztelték a hívők, hanem idővel ők az adományok által valóságos királyi gazdagságra is szert tettek. A pénz által hatalmat gyakorolhattak, amely a vallásos birodalom alapját képezte. A legmagasabb rendű mágikat a mobedeknek nevezték. A zoroasztriánus mágusok bizony a Bibliában is felbukkannak. A 4 evangélium részlet közül ott van Máté evangéliuma, amely szerint 3 zoroasztriánus mágus, egyes fordítás szerint a 3 királyok, más fordítás szerint keleti bölcsek jöttek meglátogatni Betlehembe az újszülött Jézust. A szászáni birodalom a muszlim arabok által bukott el időszámításunk szerint 651-ben, amely a birodalom bukása mellett a zoroasztrianizmus hanyatlását is magával hozta. Ugyanis a vallás ekkorra már komoly üldözésnek lett kitéve. Ezt követően a 10. században néhány iráni zoroasztriánus Indiába menekült, ahol megalapították a származásukról elnevezett pársi közösséget. Ez az egykor menekült népcsoport ma a zoroasztriánusok legnagyobb csoportosulását alkotja. Érdekesség, hogy India jelenlegi legnagyobb vállalatát, a Tata Groupot zoroasztriánusok alapították, illetve a pársi nép hatalmas szerepet játszott India függetlenségének elnyerésében Nagy-Britanniával szemben. Habár nincsenek sokan, mára már az egész világon megtalálhatóak. A vallás hívői a történelem folyamán olyan területekre vándoroltak el, mint például Szingapúr, Hongkong és Afrika egyes részei, amilyen például Zanzibár szigete is. Érdekesség, hogy innen származnak Freddie Mercury pársi szülei is, akik később az Egyesült Királyságba emigráltak. Hozzájuk hasonlóan az elmúlt évszázadban kisebb zoroasztriánus csoportok az Egyesült Királyságba, az Egyesült Államokba, Ausztráliába és Kanadába költöztek. Így elmondható, hogy az ősi iráni vallás egy viszonylag friss jelenség a nyugati országokban. Jelenleg nagyjából 100 000 zoroasztriánus hívő van a világon. Ebből nagyjából 60 000-en élnek Indiában, míg a második legnagyobb csoport Iránban található, mintegy 25 000 fővel. Most beszéljünk a vallás megalakulásának történetéről. Nos, a vallás alapítójának, Zoroaszternek életéről nem sokat tudunk, még azt sem tudjuk pontosan meghatározni, hogy mikor is élhetett. A görögök úgy gondolják, hogy Platón halála előtt 6000 évvel született, ami szerint Zoroaszter megszületését nagyjából időszámításunk előtt 6347-re teszik. Ezt az elképzelést azonban semmi sem támasztja alá. A modern kor történészei inkább valahová időszámításunk előtt 1700 és 600 közé teszik Zoroaszter próféta életidejét. Tudom, itt elég hatalmas a szórás, de valóban nem lehet pontosan meghatározni, hogy mikor is élhetett. Ezért tesszük a vallás születését a legszűkebb becsléssel is az időszámításunk előtti 6. század környékére. Ez idő alatt az iráni népek sok különböző istent imádtak, amelyek közül néhány hasonló volt az ősi hindu istenekhez. Azt tudjuk, hogy Zoroaszter eredetileg az iráni prezoroasztriánus vallás papja volt, és mélyen felháborodott az akkori társadalmon. Ebben az időben megszokott hétköznapi látvány volt, hogy részeg harcosok vándorló csapatai pusztították a vidéki falvakat, akik kényük kedvük szerint raboltak, kínoztak és mészároltak le embereket. A köznép állandó félelemben és nyomorúságban élt, míg a papok olyan homályos rituálék és áldozatok megszállottjai voltak, amelyek kevés útmutatást és csekély reményt nyújtottak a hívőknek, akik egyre csak szenvedtek az emberi kegyetlenség miatt. Zoroaszter nem tudta elviselni ezeket az igazságtalanságokat. A legenda szerint 30 éves korában, amikor lement a közeli folyóhoz, hogy vizet hozzon egy szertartáshoz,
látomást kapott a tiszta fény és jóság lényétől, Ahura Mazdától, aki felfedte, hogy ő az egyetlen igaz Isten. A látomás alatt Ahura Mazda felfedte Zoroaszternek az univerzum működését és az igazságokat, ami felismerés után a próféta szent meggyőződésévé vált, hogy ő az igaz Isten küldötte, és meg kell tanítani az embereknek Ahura Mazda igazságait. Most nézzük a zoroasztrianizmus alapvető doktrináit, vagyis a vallás 6 alappillérét. Első, Ahura Mazda és Angra Mainyu. Az Ásá és a Drúzs szubstanciái azok, amik a zoroasztrianista kozmológiát, vagyis az avesztáni világlátást meghatározzák. A jó embereket Asávantnak, míg a rosszakat Drégvántnak tartják. Az Ásá jó, a fény és az igazság. A Drúzs a rossz, a sötétség és a hazugság jelképe. Az időszámításunk előtti 3. században élt Arisztotelész is leírja, ismerteti és értelmezi a zoroasztriánus dualisztikus szemléletet. Ő Ahura Mazdát Zeusnak említi, míg Angra Mainyut Hádésznak. Ő maga nagy tisztelője volt a vallásnak, és elismerte az ősi igazságait. A zoroasztriánusok egyetlen teremtetlen és örökkévaló Istent imádnak, akit Ahura Mazdának hívnak, amely név azt jelenti, hogy bölcs úr. Zoroaszter úgy írja le Ahura Mazdát, mint a rend urát, azt az entitást, aki tökéletesen jó, szerető, végtelenül bölcs és az univerzum, illetve minden jó megteremtője. Ahura Mazdát 6 szent halhatatlan támogatja, amely csoportot Amesha Spentas néven ismernek. A 6 szent halhatatlan szerepének megértéséhez talán az a hasonlat vezet legjobban, hogy ők olyanok, mint a kereszténység Jahvéjának arkangyalai. Azonban bizonyos értelmezések szerint ezek nem különálló entitások, hanem Ahura Mazda különálló megnyilvánulásai. A 6 halhatatlan, a Vohumanah, a jó akarat, az Ásá Vahista, az igazságosság, a Ksatra Vairya, az erő, a Spenta Armaiti, a szent akarat és bölcsesség, a Haurvatat, az egység és egységesség, illetve az Emérétet, a halhatatlanság. A felsorolt 6-on kívül azonban néha megemlítenek egy 7-et is, amelyet Spenta Mainyunak hívnak. Ez a jóság, illetve jótékonyság szelleme. Ez az erő, vagyis a Spenta Mainyu, a hívői szerint hatással bír az emberekre, képes a jó irányba terelni őket és a jó úton tartani. Azonban ahogy a 6 szent halhatatlan, úgy a jótékony szellem szerepe sem teljesen egyértelmű, hogy egy különálló entitás vagy Ahura Mazda megnyilvánulásáról lenne szó. Nem tudjuk. Érdekesség, hogy bizonyos zoroasztrianista elképzelés szerint még magának Ahura Mazdának is van egy úgynevezett felettese vagy atyja, ha úgy tetszik, akit Curvánnak hívnak. Ő bizonyos elképzelések szerint magának az időnek a megtestesülése, amely a zoroasztrianista világszemlélet szerint a legmagasabb rendű létezés fogalma. Azonban ez az elmélet, vagyis Curván léte nem kanonikus értelmezés, és az elképzelés eretneknek számít a zoroasztriánusok körében. Ez a téma meglehetősen hasonló ahhoz, ahogy a keresztények viszonyulnak a gnosztikus evangéliumok tanításaihoz, amelyet egy külön videóban fogok majd tárgyalni. A curvánizmus magyarázatában Ahura Mazda és Angra Mainyu egyenrangú felek, akik Curvánból váltak ki, vagy Curvánból születtek. A curvánizmus gnózisa mellett ott van többek között a mazdakizmus is, amely egyfajta kommunista társadalmi mozgalom, egyedi meglátásokkal. Az említett és egyéb ellentmondásos magyarázatokról várható a későbbiekben külön bemutató. Minden esetre azért van létjogosultság a különböző ágaknak, ugyanis a zoroasztrianizmus egy valóban régi, ősi vallás, amely jelenség önmagában táptalajt szolgáltat a különféle értelmezések megszületésének. Ebben a videóban a vallás legelterjedtebb, kanonikus főhiedelmeit és hitéleti alapjait kívánom összeszedni és ismertetni. Azonban a jelenségből adódóan könnyedén megesett, hogy bizonyos témákkal kapcsolatban mást hallottál vagy olvastál. De most térjünk vissza a zoroasztrianizmus első és legfontosabb doktrinájához. Ahura Mazdával szemben ott van Angra Mainyu, a pusztító szellem, és a gonosz csatlósai az Ahrimok.
Ők úgy funkcionálnak, és hasonló szerepet töltenek be, mint a kereszténység démonjai. Fontosnak tartom megjegyezni, hogy maga Angra Mainyu is Ahrim, vagy más néven ő a fő Ahrim. Mellettük ott vannak még a dévák és az ahurák is, akik nem keverendőek össze a buddhizmus déváival és ahuráival, ugyanis bár a nevükben megegyeznek, azok pont ellentétes szerepet töltenek be. Ugyanis a zoroasztrianizmusban a dévek a rossz indítékú, míg az ahurák a jó indítékú szellemek. Nos, Angra Mainyu a zoroasztrianizmus szerint Ahura Mazda teljes ellentéte. Angra Mainyu a sötétség, a gonoszság, a halál és maga a romlottság. Ő egy korrupt parazita, aki Ahura Mazda alkotását akarja elpusztítani, azaz mindent, ami szép és jó. Ő felelős a világ minden negatív dolgáért. Míg Ahura Mazda maga a tökéletes fény, addig Angra Mainyu a romlott sötétség. Ahura Mazda az alkotó, Angra Mainyu a pusztító. Míg Ahura Mazda megalkotta a fényt, a tüzet, az örömöt és a kompakt, fenntartható japán autókat, addig Angra Mainyu megalkotta a sötétséget, a szomorúságot, a halált és a BMW-seket. A zoroasztriánusok úgy vélik, hogy az életünk e köré a két pólus köré épül, és minden a jó és a rossz harcáról szól. Az emberek a szabad akaratukból adódóan eldönthetik, hogy melyik oldalra állnak. Szerintük a két legnagyobb erő a világon az igazság és a hazugság. Angra Mainyu azonban mindent megnehezít. Emiatt van, hogy minden viszonylagos, és az élet dolgai különböző aspektusokból képesek visszatükrözni, akár mindkét végletet, a jót és a rosszat is. Az idő kezdete előtt Ahura Mazdát és Angra Mainyut végtelen űr választotta el. Ők a végtelen fényben és a végtelen sötétségben éltek. Ezután Ahura Mazda egyszer csak megteremtette a fizikai, vagy más néven a gétig világot. Ez a mi fizikai univerzumunk, ahol a tökéletlenség uralkodik. A gétig megnevezéssel egyébként egyes kontextusokban az alsóbrendű világokat jelölik, más helyeken pedig a poklot, amiről egy kicsit később fogunk beszélni. Nos, Angra Mainyu bemászott ebbe az új fizikai világba, és beszennyezte azt. Sóssá tette az óceánokat. Sivataggá változtatta a föld egy részét. Megölte az első embert. Elsorvasztotta a növényeket, és füsttel szennyezte be a tüzet. Jelenleg egy olyan időben élünk, amelyet a zoroasztriánusok gumézisnek neveznek, amely keveréket jelent. A gumézis egyébként a szabad akaratot jelöli, ami önkéntes választási képesség magával hozza a világ változatosságát, sokszínűségét. Ez alapján a jó és rossz, az igazság és hazugság mind együtt létezik a mi valóságunkban. Ez azonban nem fog örökké tartani. Angra Mainyu jelenléte csak átmeneti. Az ő szerepe és hatása egy olyan átmeneti sebet jelent a világon, semmint állandó problémát. A zoroasztriánusok a fizikai világot csapdának tekintik, amelybe Ahura Mazda csábította Angra Mainyut. A hívők úgy gondolják, hogy a fizikai világban rekedt Angra Mainyu lassan legyőzhetővé válik az Ahura Mazda mellett álló emberek jó gondolataival, jó szavaival és jó cselekedeteivel. Volt már szó eretneknek számító ellentmondásos témáról, mint amilyen Curván léte, azonban van egy olyan elképzelés, amely bár elterjedt, elfogadott a zoroasztriánusok körében. Mondhatni kanonikus tény. Mégis megkérdőjelezi a dualista világkép koncepcióját. Ez a jazaták témája. A jazaták azok, akik méltók az imádatra. Köztük van többek között Mithra és Anahitra, akiknek az a különlegességük, hogy olyan isteni lények, akiket imádhatnak a zoroasztriánusok Ahura Mazda mellett. Az, hogy ezek az imádatra méltó entitások istenek lennének, a szó általános értelmében, vagy csak olyan angyalszerű szellemek, amelyek kiérdemelték ezt a tiszteletre méltó rangot, nem tudjuk. Azonban a zoroasztrianizmust ennek ellenére a monoteista vallások ősének tekintjük. A jelenség egy másik aspektusa, amin keresztül vizsgálni kell ezt az anakronisztikus ellentmondást, hogy a vallás alapját képező iratok többsége, vagyis a zoroasztriánus literatúra nagy része az évezredek folyamán elveszett. Így az összefüggések ábrázolása és a zoroasztrianizmus eredeti, teljes kozmológiája ellentmondásos és egyes szempontok alapján egyenesen értelmezhetetlenné vált. Ezek alapján a zoroasztrianizmus
henoteizmusnak tekinthető, azaz egyistenhitű vallás, mégis elfogad más isteni lényeket, amelyeket legitimizál. A második legfontosabb doktrina a mennyország és a pokol képe. A hívők úgy tartják, hogy az emberek lelke egy magasabb rendű állapotból, a frávási állapotából került a földre, a fizikai lét állapotába, hogy itt megtapasztalhassuk a fájdalmat és tudást halmozzunk fel. Érdekesség, hogy a vallás jelképének számító szárnyas, emberszerű lény egy ilyen entitást kíván ábrázolni, egy frávásit. A zoroasztriánusok azt hiszik, hogy amikor egy személy meghal, a lelke elhagyja a testét. Majd a lelket ezután az ítélet hídjára vezetik. E híd fölött van a mennyország, alatta pedig a pokol. Itt a lélek jó és rossz tetteit egy mérlegre helyezik, és döntenek a végső útja felett. Más vallásokhoz hasonlóan az ember élete ennek a bizonyos hídnak a szélességét fogja befolyásolni. A jó emberek számára a híd kiszélesedik, a rossz emberek számára azonban elkeskenyedik. A jó és rossz tettek egyensúlyától függően a lélek felemelkedhet a mennybe, a végtelen boldogság paradicsomába, amelyet a dalok lakhelyének is neveznek. De ott a másik kimenetel is, hogy a hídról az illető egyszerűen csak lezuhan a pokolba, vagy ahogy autentikusan hívják, a hazugság házába, hogy elszenvedje a nyomorúság, sötétség és kiáltások fájdalmait. Ezt a helyet duzáknak hívják. Azonban van egy köztes tér, egy amolyan harmadik űr azoknak, akik nem voltak sem jók, sem rosszak, ahol az emberek nem éreznek semmit, nem látnak és nem hallanak, ahol csendben lebegnek és nem törődnek többé semmivel. Zoroaszter kijelentette, hogy a szolgák és az urak is egyaránt eljuthatnak a paradicsomba. Az embereket nem a pozíciójuk vagy a vagyonuk juttatja el őket ide, hanem az, hogy hogyan élik az életüket. A zoroasztriánusok számára a halál a szennyezés legmagasabb formája. A halál szerintük csak is Angra Mainyu miatt létezhet. A halált követően az ember lelkét többé nem tekintik a testhez kötődőnek. A zoroasztriánus temetéseken egy mágust, vagyis papot hívnak a szertartásra. A család ezután elbúcsúzik anélkül, hogy megérintenék a holttestet. Majd azt egy kőlapra helyezik, amelyet speciális tetemhordozók cipelhetnek. Mivel a holttesteket szennyezőnek tekintik, így a hívők soha nem szennyezik be velük a világunkat. Megpróbálják a lehető legtávolabb tartani a főelemektől, a tűztől, a víztől, a földtől és a levegőtől. Ekképpen a hagyományos, évezredek óta használt temetkezési módszerük a csend tornya, vagy más néven a dháma. Ezekben a kopár, a dombok tetején elhelyezkedő, nyitott tetős kőtornyokban a testeket a már említett kőlapokra helyezik, hogy a keselyük megehessék őket. A maradék csontok a napon kifehérednek, és viszonylag gyorsan porrá is bomlanak. A madarak etetésével az elhunyt felajánl egy utolsó jótékonysági tettet, mielőtt átkelne a hídon. Az 1930-as években azonban az iráni kormány betiltotta a tornyok használatát, illetve Indiában jelenleg a tornyok madárhiánytól szenvednek a megnövekedett urbanizáció és környezeti szennyezés miatt. Így manapság a zoroasztriánusok inkább közös, speciális temetkezési helyeket, elektromos hamvasztást vagy napelemes reflektorokat használnak, hogy megsemmisítsék a holttesteket. A harmadik legfontosabb doktrina az apokalipszis. A zoroasztriánusok úgy vélik, hogy az Ahura Mazda és Angra Mainyu közötti csata több ezer évig tart. Azonban jön végül egy megmentő, avagy egy Shaoshian születik egy szűzanya által, aki a gonosz erő ellen vezeti az embereket, és elhozza az utolsó időket. A Shaoshian szó jelentése igazságot hozó, illetve az igazságot megteremtő. Ekkor, vagyis a végidőben a földet elnyeli a tűz, az olvadt fém mindent be fog borítani. Majd a jó emberek áthaladhatnak ezen az olvadt folyón, míg a rossz emberek benne égnek és megtisztulnak általa. A pokol kapui ekkor megnyílnak, a lelkek felszabadulnak, megváltódnak, és mindenki együtt fog élni az örök boldogságban. Mármint akik feliratkoznak a harmadik űrcsatornára persze. Az Ahura Mazda által legyőzött Angra Mainyu az emberiség jó gondolatai, szavai és tettei által letaszítatnak a bizonyos fekete szakadékba, ahonnan annak idején kimászott, és ezután örök legyőzöttnek fog számítani.
Ezt az utolsó ítéletet Apokalipszis nevezik frásókeretinek, ami megújulást jelent, vagyis az Ahura Mazda eredetileg tökéletes alkotásának megújítását. A negyedik legfontosabb doktrina a 3 jó, Humata, Hukta és Fáresta, azaz jó gondolat, jó szó és jó cselekedet. A zoroasztrianizmus legfontosabb fogalma Ahura Mazda után az Ása. Ez egy ősi avesztán szó, és nehéz igazán pontosan lefordítani. Az Ása igazságot, bölcsességet, jóságot, tökéletességet, rendet és haladást is jelent egyetlen szóban. Az Ása Ahura Mazda útja. A zoroasztriánusok mindent megtesznek, hogy kövessék Ása útját. Hogy segítse az embereket az Ása követésében, Ahura Mazda a Vohumenacht, azaz jó elmét adott az embereknek. Ez teszi lehetővé, hogy felismerjük és elkülönítsük a jót és a rosszat. A jó elme lehetővé teszi számunkra, hogy lássuk az igazságtalanságot, és hogy érezhessük annak a súlyát. A jó elme révén Ahura Mazda szabad akaratot adhatott az embereknek, ami a zoroasztriánusok szerint a lehető legnagyobb ajándék, amit valaki bármikor is kaphat, ugyanis a szabad választás rendkívül fontos meggyőződésük szempontjából. A jó elme jó gondolatokat eredményez. A jó gondolatok jó szavakba mutatkoznak meg, és jó cselekedetekhez vezetnek. A zoroasztriánus hiedelem magja a jó gondolatok, jó szavak és jó cselekedetek. Ezek szerintük a legfontosabb emberi megnyilvánulások. A jó cselekedetek, mint például a közösségben való részvétel, mások támogatása a nehéz időkben, az igazságtalanság elleni fellépés, a szegénység elleni küzdelem, a betegek ápolása és az oktatás mind-mind segítenek az Angra Mainyu elleni harcban. Ez az oka annak, hogy a zoroasztriánusok arról ismertek, hogy támogatják az árvaházakat, menhelyeket és számos jótékonysági szervezetet. A Zoroaszter azt mondta, a boldogságot azok kapják, akik boldogságot hoznak másoknak. Az 5. legfontosabb doktrina a tűz. A zoroasztriánusok a tüzet Ahura Mazda szent szimbólumának tekintik. Tisztának, egy olyan jelképnek tartják, ami az igazságot képes képviselni. A zoroasztrianista tűztemplomok papjai minden rituálét tűz előtt végeznek, ugyanis az szerintük Ahura Mazda jelenlétét biztosítja. Fontos leszögezni, hogy bár az imádatuk szerves részét képezi a tűz, azt valójában nem imádják, csak eszköznek tekintik. A zoroasztrianizmus nem kongresszusi vallás, ami azt jelenti, hogy nem tartanak tematikus, nyilvános összejöveteleket és közös istentiszteleteket. Azokat az otthonukban a 4 fal között végzik. A zoroasztriánusok általában csak az évente megrendezett 7 szent napon mennek a tűztemplomokba, vagy más néven az etesgákba. Az ott tartózkodó tűzőrzőit Ararváksának hívják. Ezek azok a vallásvezető személyek, akik betöltötték a legfontosabb eszmei szerepet a vallás korai időszakában. Más néven ők a mágik. Mivel a tűzre, mint imádati eszközre nagy hangsúlyt fektetnek, így elterjedt róluk az elképzelés, hogy tűzimádók lennének, amely természetesen nem pontos meghatározás. Ezt első körben a mohamedánok kezdték terjeszteni. A tűz isteni megszemélyesítése a zoroasztriánusok szerint Mithra, aki egy magas rendű Jazatá. De érdekességként ott van a víz, amely bár nem tölt be akkora szerepet, mint a tűz, a hívők szerint mégis egy nagyon fontos elem. A víz megszemélyesítését Anáhita kapta, aki Mithrához hasonlóan imádatra méltó lény. Számukra templomokat is építettek, és bár nem egyenrangúak a mindenható Ahura Mazdával, mégis központi szerepet töltenek be. A 6. legfontosabb doktrina az Avesta. Hogy teljesen tiszta legyen, az Avesta egyszerre egy nyelv és a zoroasztriánusok szent irata is. A nyelv alakulásának folyamata és történelmi időszakai a következő. Ott van az Óavesztán nyelv, amely időszámításunk előtt 1500-tól 1100-ig tartott. Az Újavesztán nyelv időszámításunk előtt 1100-tól 500-ig, az Ópersa nyelv időszámításunk előtt 500-tól 300-ig.
a közép-perzsa, vagyis páhlavi nyelv időszámításunk előtt 300-tól időszámításunk után 1000-ig, majd végül az új perzsa nyelv időszámításunk után 1000-től napjainkig. Mielőtt rátérünk az Avesztára, mint szent könyvre, fontos megemlítenem, hogy a közép-perzsa nyelven íródott bundahizm és denkerd iratok nagyon fontos szerepet játszanak a vallás világszemléletében. Ezek a művek az iszlám születésének idején íródtak, és tartalmazzák a bizonyos kozmikus dráma leírását, amely az Ása és a Drózs, vagyis a jó és a rossz között folyik a zoroasztriánusok szerint. Bár már korábban is közismert volt ez a téma a hívők körében, csak ekkorra körvonalazódott, illetve kapta meg azt a kontúrt, amely lehetővé tette, hogy le lehessen írni, fel lehessen logikailag vázolni. Más szóval ezek az iratok ahhoz kellettek, hogy intézményesíteni lehessen a dualista dráma elképzelését, a vallás kozmológiai központját. Most térjünk rá a vallás legfontosabb szentírására, az Avesztára. Az Aveszta a zoroasztriánusok szent könyve, és a világ egyik legrégebbi vallásos szentírása. Ezt a könyvet az azonos nevű ősi Aveszta nyelven írták, amelyet maga Zoroaszter is beszélt. Az Aveszta magától Zoroasztertől származik, és egy amolyan több stílusban íródott szöveggyűjtemény, amelyben többek között szerepel a Zend-Aveszta, amely isteni kinyilatkoztatásokat tartalmaz, a Jászna, vagyis az áldozati dalok, a Vendided, a tisztátalan dolgokkal foglalkozó szövegek, és a Vízpered, vagyis a válaszokat tartalmazó dalok. Emellett tartalmaz bizonyos gátákat, amelyek vallási tanításokat és morális üzeneteket jelentenek versek formájában. Az Avesztában szereplő 17 gáta nagyon fontos a zoroasztriánusok számára, és a legtöbb vallásos hiedelem ezeken alapul. A jászc részei himnuszokat és olyan imádságokat tartalmaznak, amelyek isteni lényeket dicsőítenek, és különböző isteni erőket tisztelnek. Habár ezeket nem imádják, foglalkoznak velük. A háborúk, politikai és vallásos ellenségeskedések miatt a zoroasztriánusok a történelem során elvesztették a szent irat legtöbb részét. Ezért mára már csak egy töredéke maradt olvasható. Mivel a többi rész másolatok nélkül veszett el, azok nem rekonstruálhatóak. A zoroasztriánus legenda úgy véli, hogy amikor Nagy Sándor meghódította az Achaemenida birodalmat, porig égette a perszepoliszi királyi palotát, és annak könyvtárát is, ahol tárolva voltak az Aveszta szentiratai. Az eredeti Aveszta iratok állítólag 12 000 kecskebőrre voltak írva, olvasztott arannyal. Így bár az eredeti Aveszta eszmei értéke felfoghatatlan, nem hanyagolható el a Nagy Sándor által okozott anyagi kár sem. Minden bizonnyal ezért hívják Nagy Sándort Iránban a mai napig átkozott Sándornak. Bár természetesen voltak másolatai is ennek a hatalmas szöveggyűjteménynek. Azok sajnálatos módon mind elvesztek az arab, török és mongol inváziók során. Az egyik leghíresebb zoroasztrianista uralkodó az Achaemenida birodalom megalapítója, Nagy Körösz volt, aki a Bibliában is szerepel. Ő volt ugyanis az a kegyelmes és tisztességes uralkodó, aki elengedte a zsidókat Babilonból. Ezzel a nem hétköznapi tettével nem csak megmutatta a világnak a vallási toleranciát, amelyről a zoroasztriánus uralkodók ismertté váltak, hanem egyúttal megváltoztatta a világtörténelem menetét is. Érdekesség, hogy a paradicsom szó eredete, mint a mennyország megnevezése, az ősi iráni nyelvből származik. Ez a paradája, amely fogalmat a történelemben először a zoroasztriánusok használtak. Most beszéljünk egy kicsit a zoroasztrianizmus vallásos gyakorlatairól. A vallás legfontosabb liturgiája a jászna. Ez egy meglehetősen hosszú és összetett folyamat, amelyet a mágus papok végeznek minden reggel. Általában egy több órás műveletről beszélünk, amely a templomokban zajlik. Ez idő alatt többek között egy titkos italt kell elkészíteniük, illetve állatáldozatot kell bemutatniuk. Fontos szerepet tölt be a jásznában a vaj, a kenyér és a víz is, illetve a liturgia végzői himnuszokat és szent szövegeket olvasnak fel hangosan. A jásznán megnevezés a liturgia, vagyis a papok által végzett napi imádati aktus mellett azt a szent szöveget is jelöli, amelyen alapul a szertartás. A jázna szövegek 72 részből állnak. Ezek között van 5 gáta is, azok, amelyeket maga Zoroaszter írt. A jázna mellett ott van a zoroasztriánusok napi 5 imája, amelyet a hívőknek naponta kell teljesíteniük.
Ehhez arra van szükség, hogy első körben megtisztuljanak, azaz meg kell fürdeniük, ami alatt különös tekintettel kell lenniük az arcukra, a kezükre és a lábukra. Ezt követően egy szent zsinort kell a kezükben tartaniuk, majd a tekintetüket élesen rászegezniük. Ezután imát kell mondaniuk Ahura Mazdához, bár ez a szertartás csak néhány percet vesz igénybe. Ez számít a hívők számára a legfontosabb gyakorlatnak. Az említett két liturgián kívül természetesen felelhetőek mások is, illetve vannak közösségi, fesztiválszerű ünnepek, közös istentiszteletek, ha úgy tetszik, ezekre azonban csak pár napot szentelnek egy évben. Nos, a zoroasztrianizmus nem titkoltan a világtörténelem egyik legfontosabb és legbefolyásosabb vallása. A vallásos kultúra bukása a szászáni birodalom idején lévő muszlim, majd később a mongol invázió hatására következett be. Bár a legendák szerinti kegyetlen tizedelő harcok nem történtek meg, mégis a hatalmas anyagi és társadalmi veszteségek hatására teljesen szétbomlott az addig remekül működő vallásos társadalom. Bár a zoroasztrianizmus a mai napig él, az nem egy virágzó, kiterjedt vallásos jelenség, köszönhetően a politikai és vallásos elnyomásnak, amit az évek alatt szenvedtek el. A zoroasztrianizmus személyében egy csodálatos, mély, összetett és ősi mivoltából adódóan elveszett vallásról beszélhetünk. Őszintén remélem, hogy a bemutató rálátást biztosított és segített a vallás megértésében. Minden esetre köszönöm, hogy velem tartottál. Amennyiben tetszett a videó, kérlek iratkozz fel, valamint lájkod és oszd meg a barátaiddal, ha érdekesnek találtad. További kellemes napot. Sziasztok!